az ételi, de a fogyasztja szavára oldalra is elszállna egyenes a fák közé. Oda benne a jommelegben zajlik a szó
ajándék lesz majd becsomagolva. Az őszakálló Mikulás sörök forog készülődik, előveszi napkulcsmáját, elkészíti a csizmáját, puttonnyal bíbelődik. Ez alatt a szolgálja, kinek Krampus a neve, ajándékot készít, akkor minden szépen becsomagol. Igen, dolgos a keze, együtt könnyen megy a munka, a putton is megtelik, a tengerni szép ajándék, a sok csomag megajándék, szántra kerül esteni. A szomszédos kincstárokban útra készen vár a szán, 8 szarvason elé fogva bárát futtatnak huszogva. Izgatottan várják ám. Hallottátok a rénszarvasok történetét? A télapó szárnyát húzó rénszarvasokét 8-an voltak. Vágtázó, táncos, ágas, sárkány, üstökös, kupidó, vihar és villámlás. Aztán egy 9. szarvas is csatlakozott a fogadhoz, furcsa jószág, furcsa névvel, élénk piros orrú szarvas, Rudolfnak